Bojan Pajtitja, a tartományi kormány elnöke kijelentette. Olyan álhírek keltek szárnyra, amelyek szerint a kormányban több ezer embert állítottak munkába, és milliárdok hiányoznak a költségvetésből. Hozzátette. Ezért úgy döntöttek, hogy egy átlátható honlapot indítanak, amely tartalmazza a tartományi költségvetés felhasználására vonatkozó adatokat. A honlapot sajtótájékoztató keretében mutatták be. Nem sokára kiderül, hogy a tartományi adminisztrációban senki sem rendelkezik hamis és megvásárolt diplomával, mint ahogyan ez a köztársaságiban előfordul. Titkos szerződést sem kötöttünk senkivel. Kérem Alekszandar Vučićot, hogy indítson el egy olyan honlapot, amely tartalmazza a köztársasági kormány költségvetésének felhasználására vonatkozó adatokat. Amikor egyszer megvalósul az abszolút átláthatóság, akkor többé nem szűnhet meg. A tartományi kormány elnöke elmondta, megengedhetetlen, hogy a köztársasági adminisztráció Zorán Gyindzsics óta nem mutatott fel egyetlen zárszámadás sem a parlamentben, míg a tartományi ezt minden évben megteszi. Hozzátettem, a Nyugat-Balkánon még nem létezik erre vonatkozó módszer, csak egyes fejlett EU államokban. A költségvetés felhasználására vonatkozó adatokat tartalmazó honlap ma indult be, és az utóbbi 12 év adatait tartalmazza.